Kedves Ácsi lakosok! Intézményünk életében mindig is fontos volt a kultúra és a hagyományaink ápolása. Az elmúlt évben sincs ez másként, az értékek továbbra is fontosak, csupán más formával tudjuk megvalósítani ehhez fűződő elképzeléseinket. Még a korábbi években időseink a városi programokra ellátogatva olvashatták fel kedvenc költeményeiket, ma kamerák elé léptek, hogy otthonaikból tudjanak üzenni a nagyvilágnak. Kérem, fogadják szeretettel ezt a kis felscsokrot a költészet napja alkalmából. Aranyosi Ervin, minden nap szükség van. Minden nap szükség van forró ölelésre, bíztató mosolyra, lélekemelésre, hitre, szeretetre és gondoskodásra, odafigyelésre és álmodozásra. Nem szabad az ember hitét elrabolni, muszáj reményt adni, a szívekhez szólni. Igazat beszélni, földről felemelni, reménytelenségből kiutakra állni. Fontos megmutatni azt, hogy hogyan éljen, felvértezni lelkét, hogy nincs mitől féljen. Tiszta, igaz szóval jó irányt mutatni, tudással, reménnyel új álmokat adni. Levenni egymásról az ellenségképet, fénnyel megtölteni a kongó sötétséget. Hívni, tovább élni, együtt kézen fogva, szebb jövőt remélni, összemosolyogva. Minden nap szükség van elgondolkodtatni, elárult szíveknek élő reményt adni, hogy majd a szükséget bőségre cseréljük, s újra megálmodott életünket éljük. Mert ahol szükség van, ott lesz segítség is, hiszen, hogy világunk többé válhat mégis, ha nem hagyjuk magunkat víz alá lenyomni, ha képesek vagyunk összemosolyogni. Újra kell ölelnünk, szívünkből szeretnünk, éhező lelkeket jó szóval letetnünk, holnapot mutatnunk igazak szavával, új életet kezdve több millió társal. Minden nap szükség van minden jó lélekre, aki visszavezet élhető életbe, hol a félelemnek nincsen ránk hatása, ahol világunk, lelkünk tiszta mása. Juhász Gyula, szerelem. Én nem tudom mi ez, de jó nagyon. Elrévedezni némely szabadon, mint alkonyék felhőjén, mely ragyog, és rajta túl derengő csillagok. Én nem tudom mi ez, de édes ez. Egy pillantásod, hogyha megkeres, mint napsugár, ha villan a tetőn, holott borongón már az este jön. Én nem tudom mi ez, de érzem, hogy megszépült megint az életem, szabad sejme szíven simogat, mint március is él a sírokat. Én nem tudom mi ez, de jó nagyon, fájása édes, hadd fájjon, hagyjon. Ha balgaság, ha tévedés, legyen, ha szerelem, bocsásd ezt meg nekem. Tóth Árpád, körúti hajnal. Vak volt a hajnal, szennyes, szürke, még üveges szemmel aludtak a boltok. Lomhán söpörtek a vadkővidék, fölvált porában az álmos vicék, mint lassú dzsinnek rossz kedvű koboldok. Egyszerre két tűzfal között kigyúlt a keleti ég váratlan zsarátja, minden porszemre száz napocska hult, s az aszfalszányén szerte szétgurult a végtelen fény millióm karátja. Bűvölten állt az utca. Egy sovány akác részegen szitta be a drága napfényt, s zöld kontyába tétován rezdült meg, néhány csüggetek, halovány tavaszi kincse, egy-két fürt virága. A fénynek földi hang még nem felelt, csak a színek víg pacsirtái zengtek, a kirakatba liladarra kelt egy nyakkendő, de aztán tompa telt hangon a harangok is fölmerengtek. Búzs gyársziréna búgott, kopott sinnyén villamos jajdult ki a térre. Nappal lett, indult a józan robot, s már nem látták a nap még mind dobott aranycsókot egy munkáslány kezére. Petőfi Sándor, erdőben. Sötét-zöld sátoros erdőben járok, kevés tölgyfák alatt szerény virágok. A fákon madarak, virágon méhek,
Ott fönn csatornak, itt lendőn vicsélnek. Nem rengedez sem a virág, sem a fa, hallgatják a zenét elandalodva. Vagy alszanak talán, elszenderedtek? Megálltam én is, és mélán merengek. Merengve nézek a patak habjára, melynek nyílsebesen rohan le árja. Fut, mintha kergetné a felleg árnyát, a fellegét, amely fölötte száll át. Ekként kergettelek ifjúi vágyak, árnyak valátok, el nem foghatálok. Menj-menj emlékezet, el is feledtem, hogy a magányba én feledni jöttem.